Ha elmegyek innen, tudom, elveszítem mindenemet, csak is a magány marad. Megszakad a szívem, de nekem ez így nem megy, hiszen azt látom, hogy csak bántalak. Iszom, hogy segítsen, de nem múlik így sem, nem tudom elvenni a te fájdalmat. Te voltál a kincsem, de már semmim nincsen, rágyújtok, nem számolom a szálakat. Mindig egyre mélyebben a falat ütöm, hogy vérezzen. Meg tudod, mit éreztem, ha reggel nem leszek életben. Úgyhogy még egyszer a szívemet éleszd fel. Csak még egyszer, utána nem érhetsz el. Ideje elmennem, csak mi vagyunk ketten, utoljára magamhoz szorítalak.